Sziasztok! A mai videóban ezt a gyönyörű szép hópelyhet fogjuk együtt elkészíteni. Ha úgy gondolod, hogy tetszik és szeretnéd megcsinálni, akkor gyere és tarts velem. Egy részletes bemutatóban most megmutatom, hogyan is készül. Kezdjünk is hozzá, amire szükségünk lesz. Ez egy 1 mm-es horgolótű és egy ehhez való fonál. Láncszemekkel fogunk kezdeni, elkészítjük a kezdőkört, majd 8 darab láncszemet fogunk felfelé horgolni, és összekapcsoljuk az elejét a hátuljával. 6, 7, 8. Összekapcsolom az elejét és a hátulját. Jaj, így. Ezután emelek felfelé egy darab láncszemet, és készíteni fogok ide a körbe 12 darab rövid pálcát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 és 12. Úgy szintén összekötöm az elejét a hátuljával egy kúszószemmel. Na, sikerül. Most emelek felfelé 24 darab láncszemet. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 24. Ezt a 24 láncszemet, ezt visszahurkolom ide, ebbe a láncszembe, honnan elindultunk. Ezután megint haladok felfelé 24 láncszemet. A lényege az, hogy ebbe a 12 darab láncszembe, rövid pálcába, mindegyikbe kell készítenem 24 darab láncszemből álló hurkot. Ezt elkészítem, és utána visszajövök. Miután megvagyunk az utolsó 24 darab láncszemünkkel, ezt az utolsót lehurkoljuk ide a tőbe, és ezzel lényegében lehurkoljuk a tőbe, és még összekötjük az eleje ponttal. És utána elvágjuk a zsinort. Ezzel egy ilyen kis virágszerű formát kellett, hogy kapjunk, amiben 12 darab szál van. És most pedig visszahurkolunk a tűre. Becsatlakozom az egyik hurokba, ezt egy kúszószemmel fogom megtenni, ugye rácsatlakozok ezzel a szállal, és most emelni fogok felfelé 4 darab láncszemet. 3, 4. Készítek egy kétrehajtásos pálcát, beleteszem ugyanide a hurokba, 1, 2, 3, még egy kétrehajtásos pálca, 1, 2, 3. Majd ezután 3 láncszemet emelek felfelé, 1, 2, 3, és ismét jön 3 darab kétráhajtásos pálca. 2, 3, 1, 2, és még egy. És mindjárt mutatom, hogy hogy néz ki. Szóval ide csatlakoztunk be 4 darab láncszemmel, majd jött 3 ráhajtásos pálca, vagy nem, bocsánat, 2 ráhajtásos pálca, 3 darab láncszem, és megint 3 darab 2 ráhajtásos pálca. És most fogom a következő hurkot, arra nagyon figyeljetek, hogy ne keveredjen össze, mindig a mellette lévő hurok kell. 2-szer ráhajtok a tűre, és automatikusan átcsatlakozom ide, és folytatom ugyanezt a mintát. Egyszer 2 ráhajtásos, még egy 2 ráhajtásos, és megint egy 2 ráhajtásos. Jön 3 darab láncszem, 1, 2 ráhajtásos, 1, még egy 2 ráhajtásos,
és még egy kétrehajtásos. És így fogok körbe menni az összes hurkon, arra nagyon figyeljünk, hogy ne csavarodjon össze. Körbe megyek rajta, és jövök vissza. Végére értünk a sornak, és most összekötjük az elejét a hátuljával. Ugye itt fejeztük be, vagyis hát itt kezdtük el, úgyhogy itt fogjuk összekötni. És innentől kezdve most jelenleg így nézünk ki, most elkezdünk bekúszni kúszó szemekkel egészen idáig. 1, 2 kúszó szemmel. Most emelek felfelé 4 darab láncszemet. 1, 2, 3, 4. Majd készítek ide 2 darab kétrehajtásos pálcát. Még egyet. Emelek felfelé egy láncszemet. Jön ide megint egy kétrehajtásos pálca. Megint emelek felfelé egy láncszemet. És most 3 darab kétrehajtásos pálca fog következni. 1, 2 és 3. Ezután jön 2 darab láncszem, és ide a középpontba, ide ezt le fogom hurkolni egy sima rövid pálcával. Majd megint jön 2 darab láncszem, és ugyanezt, amit ide készítettem, ugyanazt fogom ide is. Csak most a láncszemek helyett ott is kétrehajtásos pálca lesz. Szóval először 3 darab kétrehajtásos pálca, egy darab láncszem, egy kétrehajtásos pálca megint, egy darab láncszem, és 3 darab kétrehajtásos pálca megint. Oké, most jön 2 darab láncszem, és behurkolok megint ide középre. Megint jön 2 darab láncszem, és ez a folyamat körbe megy teljesen az utolsó pontig. Miután a végére értünk a körnek, ugye a legvégén itt 2 darab láncszemmel kell zárnunk, összekapcsoljuk a harmadik láncszem, 1-2 harmadik láncszemnek a tetejével. És ezután már csak a csúcsrészeket fogjuk kialakítani minden egyes ilyen mintának a tetején. Úgy fogjuk kezdeni, hogy most bekúszunk a középpontig, ami nekünk ez a láncszem. Itt ránagyítok. Szóval be kell kúsznunk 1, 2, ugye itt volt egy CH, egy láncszem, egy sima láncszemünk, 3 és 4. És most itt emelni fogunk felfelé 5 darab láncszemet. 1, 2, 3, 4, 5. Ebből csinálunk egy pikót, visszahurkolunk az aljára, így, majd visszafelé megyünk megint kúszószemekkel, hogy ne vastagodjon ki itt nekünk ez a rész, és megyünk a következőhöz. Úgy szintén, itt ebbe a részbe 2 darab kúszószemet készítünk. 1, 2, és bejövünk ide is, ebbe a részbe. Oda is kell 1 darab kúszószem, majd átmegyünk a túloldalra, és ismét megyünk tovább. És felmegyünk a tetejére. 1, 2, 3, 4, és itt az 5. Majd emelünk felfelé 5 darab láncszemet. 1, 2, 3, 4, 5. És kialakítjuk a pikót.
ide a tőbe visszaszórunk, és áthúzzuk, és megyünk tovább. Megint 5-tel. 1, 2, 3, 4, vagyis bocsánat, 6-tal, mert hogy ugye itt 2-t csinálunk. 5, és 6, és mehet a középpontba is 1, és így fogjuk folytatni egészen teljesen körbe az utolsó 12. szemig, és úgy fogjuk lezárni, hogy kúszószemmel bejövünk egészen az utolsó pontig. És miután ezzel kész vagyunk, jöhet a keményítés. Ezt most elkészítem, és utána jövök vissza. Összekapcsoltam az elejét a hátuljával, és ezzel el is készültem magával, ezzel a darabbal. Ezután ez mehet a keményítőbe, de azt gondolom, hogy annyira szépen ki lehet simítani, hogy mivel alapjáraton maga a minta, ezek a részek nagyon ruganyosak, ezért mindenképp úgy próbáljátok majd a keményítést, ez már nálam keményítés után van, hogy kifeszítitek párhuzamosan. Szóval, ha ide tűzöd a tűt, próbáld meg a közepébe bevinni magát a mintát, majd itt úgy szintén középre bevinni a mintát, és vele szemben párhuzamosan feszíteni. Majd úgy szintén a túloldalon is, itt is, és sorba egymás után. Ezután ugye le lehet vágni ezeket a kis cérnadarabkákat, és utána pedig kész is van, és mehet a fára. Ha nagyon szeretnétek, akkor még lehet neki esetleg egy ilyen logót csinálni, ahogy szoktuk, ugye belehurkolok, 20 vagy 30 láncemből készítek rá egy kis logót, és utána már is mehet a fára. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, ezzel lett volna a mai videónk anyaga. Hogyha tetszett, kérlek nyomj egy lájkot, iratkozz fel, mert még jönni fogok sok-sok videóval ebben az adventi időszakban. És oszd meg másokkal is, hogy eljusson, ha esetleg van bárki olyan horgolótársad, aki szeretne karácsonyra készíteni egy-két díszt, és saját kezüleg elkészíteni a fára a dekorációt. Szerintem nagyon hasznosak ezek a videók mindenkinek, de nyugodtan írjátok meg a véleményeteket, ha úgy gondoljátok, hogy ez nem így van. Szerintem nagyon-nagyon jók, és én nagyon imádom őket készíteni. Szóval, hogyha van kedved, hagyj egy kommentet, és nagyon jó alkotást kívánok mindenkinek, gyönyörű szép adventi időszakot, szép napot, sziasztok!